elni lesz a többiektől, hogy mit kell most csinálni. A meneteléssel én nem is hiszem, hogy probléma lesz enni az állatnál. Kíváncsi leszek, hogy a bálák között mit csinál, ez számomra is még újdonság lesz. Egyébként az állat tulajdonos a Bogár Károly, Ökrös gazda, aki a megfelelő viseletben a ring túloldalán látható, és nagy figyelemmel kíséri Attilának a ténykedését. Nagyon remélem, hogy nem azért áll közelbe, hogy közbe kell lépni alkalmas pillanatban. Ebben a korban még azt hiszem, hogy békésebbek az állatok, bár a fegyverzetük már megvan. Egyébként a Holsteineken is lenne fegyverzet, ha látnánk, de az intenzív tartás része az, hogy a legkisebb korban a szarszérzelméket el kell távolítani. Na és most egy olyan feladat, amit szerintem magyar szökje a lehető legkevesebbet csinálhat életre, sőleg vezényszóra. Úgyhogy most szerintem nem jön most tapsolni, de a végén ezt illetőképpen meg kell tapsolni, mert ezt magyar szőkékkel, hogy lassan nagyon szép volt, és szerintem jó is egy gyakorlat. Egész szép haladunk, 60 másodperc. Én is hiszem, hogy a bírónknak, professzorúnknak is azt mondom, hogy ez különlegesség, hogy egy nemzeti fajta így bandukol a ringre, és dicséret a kiképzőknek, a tulajdonosnak, és részre. Nagyon szép. Ha így mutatja, lesz olyan Holstein-es, akit magam működik, és nem is kevés. Úgy látom. Apró borgatás a ringből, a bírók befolyásolása nélkül, úgy látom. Mindenféleképpen. Hát itt most nem tudom megmondani, hogy kell egy magyar szőkének állni a lábának, úgyhogy várjuk el azt, hogy egyáltalán feláll, megáll és felemeli a fejét szépen. Én azt várnám el tőle, hogy a nevényre őket büszke, ugyan Tiborcnak hívjuk, és de azért egy büszke legyen a magyar szőkeségére. Én úgy gondolom, hogy inkább a felállása legyen fontosabb, mint az, hogy hol áll az állat. Én úgy hiszem, hogy az sokkal szebb lesz, hogyha valahogy jó lesz. Hát ilyen is ritkaság, hogy nagyon egy szép fejállást kérünk tőle, fontosabb, mint a lába, úgy gondolom. Nagyon szép. Kérünk egy vezényszót a fényképre, róla is fordult, és egy kifutás. Történelmi pillanat, magyar szőke, a végén.